Oké, egy nagyon rövid kis részt próbálok bemutatni. Most lényegében a kukoricával kapcsolatban. Hát most a kukorica elérkezett oda, hogy a tetején az úgy nevezik, hogy címer, az kinőtt. Most lényegében erről lesz egy pici kis videó. Hát most is mondom, tehát ezt mindig mondom, hogy mindjárt megfordítom nem sokára a kamerát, és akkor megmutatom ezt a címerezést, hogy mennyire nőtt ki. Hát a címerezést, meg az, hogy mennyire nőtt ki a rajta a címer. Na most azt nem tudom, hogy most pont ebben a pillanatban kell kiszedni ezt a címert, de hát én most szedem ki. Még kukoricanövés nincs rajta, de hát kiszedem, tehát hogy ki kell szedni, ha nem tudom, tehát lehet, hogy mostan fogom majd elrontani a kukoricának a termését, mert lehet, hogy pont ez összefüggésben lehet hogy nő kukorica vagy nem nő kukorica, de hát most van időm, most szedem ki. Tehát állítólag ki kell szedni, tehát ezt is csak így. Ki kell szedni, nem kell, ki kell. Tehát majd ennek is utána nézek, majd mutassa a végeredményt. Tehát nem húzom tovább a videót, hanem megfordítom, és akkor most a kukorica címerezésről lesz egy kis videó. Ahogy mondtam, elkezdtem kifele címerezni ezt a kukoricát, megfordítottam a kamerát, tehát így néz ki ez a kukoricának ez a címere. Már szedtem ki egy párat, ezen meg mászkálnak ezek a poloskák, ezek szeretik ezt nagyon. Na mindegy, tehát az a lényeg benne, hogy itt a kukorica, és körülbelül ennyire nőtt ki. Tehát itt mutatom. Azon a másik ott a kapott, vagy az ajándék kukoricán, azon még nincsen címer, azon nem látok, de ezen viszont van. Tehát én mutatom, hogy körülbelül hogy mit is mondok. Tehát ebben, nem tudom, ebben még nincsen, vagy legalábbis már lehet, hogy kiszedtem. Oké, akkor megyek olyanba, ahol van. Tehát például, mint inkább erre jövök, fordulok, hogy látszódjon. Tehát ide belenyúlok, lényegében nem tudom, hogy jól csinálom, vagy rosszul csinálom, és akkor megfogom, akkor így kihúzom, így. Oké, akkor ezt oda kidobom a másik mellé, így, és akkor így szedem kifele sorba szépen. Tehát lényegében ennyi lenne a videó, tehát így kiszedtem mindent. Mondom, azt nem tudom, hogy mostan, hogy jó időpontban szedem, mert úgy akarom mondani, hogy kukorica, tehát itten van. Azt hiszem, hogy ez lesz majd a kis kukorica, ha minden igaz, nem tudom. Tehát még ilyen kukorica kinövések nem nagyon vannak. Tehát még olyat nem látok. Nagyon, vagy lehet, hogy van, csak én nem látom. Na mindegy. Szóval most ez a lényeg, tehát ezt így kiszedem. Na mindegy, majd látom, hogy mi lesz, vagy mi nem lesz. Hogy rontom el vele a kukoricát, vagy hogy nem. Ott megy a poloska, ezek mindenhova bejönnek. Tehát, oké. Na akkor, így, és akkor ebbe is van. Tehát, így ezt így kiszedem, tehát így. Oké. Tehát ennek a résznek az a lényege, hogy ez a címerezés. Így kiszedem, így. És ezek a poloskák tényleg mindenhova oda felmennek itt is. Nem tudom, hogy mutassam. Ottan. Tehát ezek ami zöld, ezek rámennek, ezek a poloskák. Na, nem bántam őket azért annyira, de elmehetnének innen azért. Ott van egy szép lepke, az repked. Nem tudom, hogy ő mit keres itten. Ott van. Hol van? Ott van a lepke. Oké. Az is ráment oda a zöldségre. Na mindegy, vissza ide a kukoricához. Most nagyon meleg van amúgy. Így, és mutatom, tehát így oda kidobom. Oké? És akkor így ezt így szedegetem. Azért is szedem én ezt a lényegében le, hogy akarom én ezt mondani, hogy miért szedem le, hogy lehet, hogy utána nem lesz rá időm, és akkor el fogom felejteni, tehát a videó miatt is, már hogy végig tudjam ezt mutatni. Tehát, hoppá, úgy elrepült oda. Oké, és akkor így megyek. Tehát így végig szedem ezt a pár darabot. Ez is így be van bugyolálva. Nem tudom, hogy most így belenyúlok ide, vagy
Én nem tudom, most ezt így meghúzom így egybe. Így, azt akkor így kijött így. Tehát mutatom, tehát így jött ki most. Mondom, lehet, hogy elrontottam a kukoricát, meg mondom, most ezek így nagyon összehúzódtak, mert nagyon meleg van. Tehát ilyenkor ezt szokták csinálni, és akkor így reggel meg szépen kinyílnak. Hát nem tudom, hogy életben maradnak, vagy nem maradnak életbe. Na mindegy, tehát idáig nőtek, idáig. Ilyenek. Így. De tényleg nagyon meleg van amúgy, komolyan mondom, tehát locsolni meg most ilyenkor nem lehet, mert akkor, ha meglocsoljuk, akkor meg leégnek, tehát akkor még rosszabbat csinálunk neki. Megvárom a hűvöst a reggelt, és akkor reggel kapnak egy kis vizet. Nem olyan sokat, de valamennyit kapnak. Tehát, mert a víz az nagyon drága, ahogy mondtam. Na jó, szóval itt ez a kukoricás témát itt abba is hagyom, és akkor tehát így, ahogy mondtam, tehát címre nem ki. Meg nem tudom, hogy mondják, hogy fiúsor, meg lánysor. Hát például én ezt sem nagyon tudom ezeket a dolgokat végső sorba. Hogy ebből még lesz a fiú, meg még nem lesz a fiú, tehát tényleg ezt se tudom. Meg azt sem tudom, hogy most meg kell hagyni. Mondjuk utána nézhetnék igazság szerint. De most nem nézek után, tehát így ösztönszerűen, hogy ezt most megcsináltam, kihúzgálom őket, az kész. Tehát ennyit tudok, hogy ki kell húzgálni. Csak azt nem, hogy milyen időpontban. Azt véletlenül azt elfelejtettem megnézni. Na jó van. Tehát így, és arra gondoltam a másik ötletem, lehet, hogy hülyeség, hogy én ezt szépen oda a uborkákhoz, mivel hogy ez ilyen homokos talaj, megpróbálom úgy oda valahogy úgy beásogatni nekik. Ilyen minek? Ahogy szokták mondani, ilyen tápláléknak. Tehát mindjárt megmutatom, hogy gondoltam. Tehát így fogok egy ilyet, és akkor lehet, hogy baromság, nem tudom. És akkor itt van egy ilyen paradicsom mondjuk, és akkor így megfogom, itt kiások egy kicsit. Így. Kiások egy kis részt itten. Így körülbelül a gyökere szintig valameddig. Hát meg gondolom, a gyökerén veszi fel a táblát, és akkor én ezt így szépen bele fogom rakni. Így mondjuk lehet, hogy össze kéne darálni, vagy vágni, vagy nem tudom, de szerintem így is ad ez valamennyi táplálékot neki. Így. Remélem, hogy a hang meg jó lesz. Azt akkor így eltemetem. És akkor ezen már szépen nő a paradicsom. Van rajta 1, 2, 3, 4 darab. Így. Na, szóval így gondoltam, tehát ezeket a kukorica címereket így beásogatom ide, ahogy tudom. Azt akkor annyi. Hogy jó csinálok vele, vagy nem. Tehát nem tudom. Így is akkor már kezdenek a paradicsomok szépen növögetni. Egy kis helyzetjelentést is adok akkor ebbe a kis videó részbe itten. Tehát szépen nőnek. Itt meg már, hogy futtatom felfele, hát kötőcsomó, de így szépen, ahogy haladnak felfele, úgy kötöm lefele őket, tehát hogy ne bukjanak meg a uborkának a teteje, mert akkor elhajlanak, és akkor úgy már kezdenek azért szépen kifele növögetni. Mindjárt mutatok egy kis uborkát valahol, hogy mennyire nőtt ki, de mondjuk lehet, hogy pont most nem fogok találni, meg nem akarom annyira rázni a kamerát, mert akkor elkezd össze-vissza mozogni. Tehát például ezen is már ott kezd kifele nőni az uborka. Vannak amúgy nagyobbak is valahol, láttam. Oké, egy kicsit arrébb megyek. Most nem jegyeztem meg, hogy hol van olyan nagyobb bacska uborka. Például hát ott nem tudom, hogy látszódik-e. Például ottan benn már kezd nőni, ottan. Szép. Nagy ahhoz képest, zárójelben mondva ezt is csak. Ott is. Hát így szépen növögetnek. Na oké, tényleg itt abba hagyom, mert már tényleg nagyon hosszú lesz a videó. Tehát így. És akkor így gondoltam. Tehát mindent majd folytatom. Van még egy nagyon kis rövid videó rész. Hát itten kiszedtem a kukoricából ezeket a címereket. És hát csinálok még egy kis részt, mert nem tudom, hogy a hang az milyen lesz. Ez miatt is. Meg a másik az, hogy hát nem tudom, lehet, hogy úgy kellett volna csinálni, hogy egy sorba hagyni a címert, egy sorba nem hagyni, egy sorba meghagyni, de 3 sorban.
Úgyhogy mindegy, ez kérdés, hogy jól csináltam-e, hogy kiszedtem ezt a címert belőle. Tehát annyit akarok mondani, hogy aki akarja, az kommentbe írja le, hogy ezt most jó tettem, vagy nem tettem jó. Tehát lényegében ennyi ennek a kis videónak a lényege, hogy ezt elkészítettem. A másik meg az, hogy ahogy mondtam is az előbbiekben, hogy egy pár darab az ott maradt, hogy én szépen így megfogom, és akkor például itt is van ez az uborka, ez is kezd már szépen nőni, ott egy szép uborka rajta. Nem tudom, hogy mutassam, hogy a nap ne zavarja, tehát így, hogy fókusz legyen. Tehát ott egy szép uborka, és akkor így lehet, hogy nem szép az uborka, csak nekem szép, de amúgy szép uborka nekem. Így, és akkor itt már van különböző ilyen tápanyagok benne. Így, és akkor, ahogy mutattam az elébb is, megfogom egy ilyet szépen, vagy a paradicsomhoz, vagy nem tudom, akar hova, tehát ilyen kis segítőnek, mert ez tényleg nincsen se. Itt már raktam én bele krumplit is, hogy mondom, ez ilyen homok, ez tiszta homok, zárójában mindig ezt mondom. Tudom, mondaná valaki, hogy hát akkor miért nem segítettél neki különböző, nem tudom mikkel, de hát ahogy mondtam is, hogy ennek a videónak pont az a lényege, ennek a tesztkertnek, hogy ez a homokos talajból, hogy nő ki, tehát azokkal a dolgokkal, ami éppen van, tehát nekem éppen ez van. Tehát majd innen folytatom tovább a videót. Na jó van, akkor folytatom avval a videót, hogy hát azért annyit mutatok, hogy egy pár darab uborkát, tehát ami kinőtt már, kicsike uborka, de viszont, hogy tehát ez a tesztkertnek, hogy mutassam azt, hogy azért valami nő. Hát most ebben a pillanatában megmutatok egy pár darab kis uborkát rajta, ami kinőtt. Hát most jelen esetben így nekem ez is nagyon nagy szó. Tehát azért próbálom ezt a kis videórészt is megcsinálni, hogy ha véletlenül mondjuk elszárad vagy valami, legalább akkor annyi legyen, hogy próbált kinőni a növény ezen a homokos talajon. Úgyhogy megmutatom ezt a pár darab kis uborkát, ami elkezdett itten kifele nőni, úgyhogy fordítom a kamerát. Jó, akkor megfordítottam a kamerát, és akkor itten próbálom mutatni, hogy itt van egy ilyen kis uborka, tehát most kezd kifele nőni. Oké, akkor itt is jön kifele szépen, nem akarom összetapizni, ottan megint jön kifele, tehát így a tetejénél, ahogy mondtam, hogy meghagytam ezt a levélsort, itten alatta jönnek kifele az uborkák, tehát gondolom itt is, tehát szépen jön kifele, így, és akkor még emes sorba, a másik sorba, hoppá, felakadt a zsinórzatom, szóval itt is szépen jön kifele az uborka, tehát megindult lényegében, ennyi a lényeg, és akkor itten a tetejénél akarom mondani ennek a uborkának, ahogy mondtam is, hogy ez lesz az első szint, tehát ez lesz itt a termőszint, ha minden igaz, és akkor utána engedem ide tovább menni fel, amennyire tud. Azt már ő majd szabályozza magának, tehát ottan már nem akarom annyira gátolni a növekedésbe, onnastól kezdve, hogyha felér idáig a tetejéig, én úgy gondoltam, utána hagyom, amerre ő akar menni, tehát onnastól kezdve itt az aljánál, itt mondom az aljánál, hogyha leterem valamennyi, akkor végső sorban tehát a feladatát teljesítette ez a kert. És akkor utána majd még azért mutatom tovább a videóba, hogy nőtt ki, vagy mi lett a végeredmény, de ez a szint a lényeg itt, hogy körülbelül, hogy mennyi termés lesz, tehát az már körülbelül, hogyha szerintem az a szint ott a zsinórnál leterem, ha leterem, az már én szerintem
tehát teljesítette a feladatát. Tehát nem vagyok nagyra vágyó, tehát hogyha ott leterem, akkor az már én nekem jó lesz. Tehát így a teszt szempontjából mondom. Hát, hogy teszt, hogy miért nevezzük tesztnek, tehát ez én nekem egy teszt lényegibe. És akkor, ahogy mondtam is, hogy csináltam belőle, vagy csinálok belőle egy videót, hogy hát nem tudom, szórakoztatásképpen, tehát bármi ilyesmi, tehát akár hát tanulásképpen is, tehát, vagy nem tudom, tehát így bárki, aki aminek veszi ezt a dolgot, tehát szabadon hagyom mindenkinek a számára, hogy ez most mi, hát én nekem teszt, ahogy mondom, tehát én így folytatom tovább tesztként. Oké, akkor egy kicsit megyek a paradicsomhoz. Hát átjöttem ide a paradicsomhoz. Hát itt, ahogy látszódik, szépen kezd itt is így nőni a paradicsom. Remélem, hogy be is érik. Hát itt a tetején most nem tudom, így hagytam. Tehát, hogy annyira most nem akarom bántogatni. Utána majd, ahogy látom, akkor még majd szedek le ilyen leveleket, meg ilyesmi, stb. Tehát ilyen szabályzásképen. Mondjuk, hát nem tudom, hogy ez itten azt meghagyom, vagy nem tudom, tehát nem, ezt itten így leveszem. Most itten, hogy valamit segítsek neki, és akkor ide a tövibe meg lerakom neki tápláléknak, ha jó teszem egyáltalán. Oké, itten meg ilyen. Tehát itt is szépen itt a tetején nő ki fel a levél, remélem, hogy így is marad. Nem tudom majd, hogy azon mit alakítok, és akkor itten ilyenek, tehát itt is van ilyen, már most, hogy egy kicsit elterebelyesedett, mert itt az aljánál próbáltam leszabályozni, itten, hogy magasabban legyen a szár, tehát az magasabban is lett, és akkor itt lett a termés. Oké, mit lehet még erről így különösebben mondani? Oké, és akkor itt ezen a részen meg itt a szélibe, tehát itt, ahogy mondtam, hogy 1, 2, az a harmadik szint neki ottan, és akkor már utána, a minden igaz elrakaróra engedem át, csak itt más nem akartam itt cibálgatni, mondom, idáig feljön, és akkor innestől kezdve meg átengedem oda. Hát ilyen kókány dolog, de hát ezt így, és akkor itt meg nő kifelé így a paradicsom, nem tudom, hogy mennyi lesz rajta, majd meglássuk. Oké, egyelőre ennyi. Így, és akkor arra meg így nő a kukorica, a zöldség, és akkor ide meg visszajöve. Tehát itt is már ezen a karós uborka részen, vagy ez a bokros, én így neveztem el, tehát itt is nő kifele az uborka. Oké, emitten van egy szebb is, ahogy az elsőt, ezt pont nem is mutattam, tehát elég szépen nő kifele, tehát ő az, meg arra lejjebb is, azokat meg ottan, ezeket így tehát ezeket így szabadjára hagytam, tehát arra mennek, amerre akarnak, mehetnek arra, akár befele az erdőbe is, tehát ezeknek meg az lesz majd a teszt, ennek a kettőnek. Mondjuk 3 van, még egy van amarra is, valamerre, tehát ő is kezd ottan kifele nőni, nem tudom, hogy mi lesz belőle, úgyhogy ennyi egyelőre. Jó van, oké. Akkor ez most abba hagyom, azt akkor majd innen folytatom tovább a videót. Ja, oké, még annyit, hogy ha már itt vagyunk, hát a répa az nő kifele, ebből is van szedve már levesnek valónak ottan, tehát azt most pont nem videóztam, de majd abból is majd valamelyik nap majd csinálok egy kis videót, ott, hogy milyen a répa, mondjuk már szedtem fel belőle. Úgy, és akkor itt meg van a karelábé. Tehát ez az eredeti ültetés, tehát ez magrú van ültetve, tehát ezek ilyen szépen itten erőködnek magukkal, tehát nőnek kifele, remélem, hogy jó lesz. Oké, ide meg átjöve, itt volt régebben a borsó, így, tehát itt ezek meg onnat, tehát onnat lett átültetve ide. Tehát ezek lényegében ilyen palánták, hát nem tudom, hogy mennyire lesznek jó. Hát így próbálkoznak így
magukkal. Van, ami kiszáradt. Oké, még egy nagyon picit átjövök ide. Hoppá! Lehet ezt a remegős részt innen kiszedem, de lehet, hogy nem. Szóval ott a hagyma nő kifele. Akkor itt ez a palántázott karalábé, ami amonnat a magos elvetésből át lett rakva ide, és akkor itt a zöldségek meg, tehát a zeller, tehát a petrezselyem az meg ilyen lett, ez meg a ajándék kukorica, tehát az meg ekkora lett, így. Na jó, itt egyelőre abba is hagyom, majd folytatom a videót tovább. Hát jó van, folytatom avval a videót, átjöttem ide a babos részre, tehát ahol a babok vannak elültetve, ez a futóbab. Hát ennek az a lényege, hogy múltkor, ahogy mondtam, hogy hát jött egy ilyen nagy szélvihar, hát volt rendesen szél, fújt erősen, de viszont hát megúszta ez a gyengén felállított, hogy mondjam, babkaró rendszerem, tehát ez egy ilyen nagyon kezdetleges, csak leszúrkált karórendszer, nem épített, csak a földbe leszúrva, azt kész, annyi. Tehát a babágyás mellé, vagy hát ahova ült a bokor mellé leszúrt karó lényegében arra fut fel a bab. Na oké, nem húzom a szót tovább, hanem most körülbelül nagyjából megmutatom a babot, fordítom a kamerát. Na oké, megfordítottam a kamerát. Hát itt kezdem avval a mutatást, hogy a kukorica meg a bab idáig megúszták, tehát élnek egymás mellett kisebb-nagyobb sikerre, hát nem tudom, hogy mi lesz belőle. Hát most, ahogy megint csinálom videót, megint jó kezd elsütni a nap. Oké, akkor átjövök ide egy kicsit, akkor itt csak annyit akarok mutatni lényegnek, hát hogy így a levelek azok elkezdenek így bebarnulni. Hát nem tudom, hogy ez most vitamin hiány vagy micsoda, tehát így bebarnulnak. Hát nem tudom, ezt most így próbálom leszedni. Mondjuk lehet, hogy nem kéne leszedni, meg azt sem tudom, hogy ezt most az aljából, hogy le lehet-e rakni neki, milyenek mondják-e, tehát anyagnak. De hát így nem tudom, most ezt például nem ásom bele a főbe, nem tudom. Szóval így kezd így megszáradgatni a levele. Lehet, hogy ez a babnál szokott lenni. Oké, de viszont, ahogy mutattam is múltkor, tehát kezd szépen így kifele nőni ilyen babok rajta. Remélem, hogy tudok majd leszedni róla egy kis babnak valót, tehát amit főzni lehet. Oké, és akkor itten mutatom, hogy itten már kezd ilyenek szép nagyok lenni. Hát nem tudom, még valamelyik nap, hát egy pár nap múlva szerintem megpróbálok leszedni egy kicsit főzni, tehát egy bablevesnek valót. Oké, és akkor hát nem tudom, hogy mennyi lesz rajta, vagy mennyi nem lesz rajta, de hát hogyha már egy főzést ki fog adni, az akkor nekem teljesítette amit én kitűztem, vagy hát kitűztem, hát ami a tesztnek a lényege, tehát hogy bírtam belőle főzni valamit, vagy nem bírtam belőle valamit főzni, tehát ami a tesztnek a lényege. Tehát így nagy nehezen valahogy próbálom, vagy elmondtam. Oké, tehát ott még kezdenek kifele úgy virágozni, vagy a bab, hát mi ez, bab? Igen, tehát ahogy amiből kinő a bab. Tehát ott is kezd úgy kifele nőni a dolog. Itt a babvirág, ahogy mutatom, nem tudom mennyi látszódik belőle. És akkor ennyi egyelőre. Tehát ez szépen így nő kifele, és akkor ennyi. Na jó van, folytatom avval, hogy hát mivel hogy a bab az nő, és hát majd szedni akarok belőle főzni valamennyit, tehát majd ha kinő. Most lényegében asztat, meg végső sorban itt mifelénk ilyen kapóral, meg ilyesmivel szokták, nem tudom, hogy mondják, fűszerezni, vagy avval főzni. Úgyhogy van elültetve egy pici kis kapor ültetvény. Hát nem annyira nagyon szép, de viszont kezd
ő is erőködni ezen a homokos területen. Lehet, hogy ő neki jó, lehet, hogy nem tudom a talajt. Úgyhogy fordítom a kamerát és akkor mutatom. Tehát megfordítottam a kamerát, és akkor hát annyira nem nagyon jó nőtt ki, mert ott végső sorban ottan még most kezd erőködni. Jó van, még lehet, mert itten ami ez nőtt ki, az is olyan volt, és most ez szép. Ott bent is nő kifele, így, tehát ott is nő kifele, így szépen kezdenek kifele nőni, majd így megint majd kigyomlálom, csak nem tudom, hogy ezek szeretik-e egyáltalán, hogyha én így kigyomlálgatom ezeket a mi ez már ne? Elfelejtettem a nevét hirtelennyire. Szóval, na jó van, ez most egy piros pont nekem. Szóval, hogy mi a neve ennek a növénynek, szóval kapor. Na, eszembe jutott, úgyhogy ezt kell majd a zöldbablevesbe, hogyha ő megnő. Mert akarunk majd egy zöldbablevest főzni, hogyha összejön. Úgyhogy visszatérve ide a gyomlálásra, hát ebbe is ez a porcsin, vagy nem tudom, ez a ilyen fű, tehát így mutatom inkább. Tehát ez itt is nagyon kezd elfele, vagy kifele nőni. Tehát így, ezt így kiszedegetem szépen innet is. Majd egy kicsit át böngészem, így, tehát, és akkor így, hát nem tudom, ott ez is kezd el kicsit elszáradni. Valami tűp, hát vizet azt kap végső sorban minimálisan. Oké, ezt is kiszedem, tehát ahhoz képest egész szépen nő, tehát még emitt is van. Így. Tehát nő kifele végső sorba. Tehát szerintem annyi lesz, hogy a bableves meg lehessen főzni. Oké, na ez egyelőre ennyi. Tehát még itt is van egy szép kis csokor, tehát szerintem lehet, hogy több bablevest is meg lehet majd vele főzni. Nem biztos, de hát majd meglássuk. Na jó, majd így ki lesz gyomlálgatva szépen. Itt is a porcsin. Így. Hát itt meg ezek a ajándékkukoricák, tehát ezeket csak úgy ide elültettem. Hát nem tudom, hogy mi lesz belőle, hogy akarják az igazságot, vagy nem. Lányok, itt is van egy ilyen, ez a, így, és akkor ez meg itt, ez ilyen lett. Hát itten meg lényegében azt csináltam, hogy ez egy ilyen szabadon futó borka lesz. Tehát ott a másik, ezek amonnat lettek át, mert sűrűn voltak, és akkor azok át lettek ide ültetve. Tehát át lett ide palántázva, ide a dzsumbújba. Az a lényeg benne, hogy ezt nem kötözgetem meg semmi, hanem ezt így engedem, arra fut fel, amire akar. Tehát most ide tettem neki egy ilyen rossz ágynak a karmicsodáját, ezt a részit, és akkor ha ezen magától felfut, ha nem. Tehát azt majd most ő el fogja dönteni, hogy hova akar menni. Tehát majd meglátom, hogy már annyit segítek neki, hogy úgy azért fel tudjon kapaszkodni, tehát nem kötözgetek, vagy valami. Mondjuk lehet, hogy majd valahol megkötöm, vagy valami, de szerintem inkább nem. Tehát ahogy ő akar futni, hát ő belőle meg nem tudom, hogy mi lesz. Tehát itt is majd egy kicsit gyomlálgatok majd körülötte ennek is. Így. Na, itt is jön már most már az a porcsin fű, vagy micsoda. Mindig ezt mondom, ezt a porcsin füvet. Szóval így, tehát ő is kezd nőni kifele lényegében. Jó van. És akkor ő meg ez. Tehát oda fut, ahova akar. Na jó, legyen szép napod. Hát most megint elérkeztem egy olyan részhez, hogy hát a babról akarnák mondani egy pár szót. Tehát ennek az a lényege az egésznek, ennek a babnak, így megpróbálok ide betolatni, így, és hát így inkább mutatni, hogy oké, tehát itt mondom,
Tehát ez így nagyon sárgul el a levele. És most, hogy mondjam, ilyen barna színű lett. Mindegy, várok vele egy kicsit, és akkor nem tudom, hogy utána, hogy ebben mi lesz, vagy nem. Lehet, hogy lecsípom, lehet, hogy nem. Na jó, lényegében csak ennyit akart. Egy rövid kis részt megint mondok ehhez a videó alkotáshoz. Jobban mondva a tesztkerthez. Hát már mostan kezd lefele menni a nap. Nem tudom, fordulok így. Látszódik, hogy arra a hátam megett, de nem forgalódok, tehát visszafordulok. Az a lényeg benne, hogy megy lefele a nap. Hát jó meleg volt máma. Hát a vizet akarom én mondani, hogy hát nagyon nem esett az eső, akárhogy. Hát valamelyik nap esett, de hát olyan kevés, hogy csak így a földnek a felszínén volt ez a vízmennyiség. Tehát az nem ment le sehova se. Hát mostan úgy mondom, egy ilyen kezdetleges módszerrel locsolom a növényeket. Hát ilyen kútvízzel, végső sorban, olyan, mint a kútvíz, tehát kútvíz. Tehát annak nevezem. Oké, tehát állatvíz. Összegyűjtött víz, na, így is mondhatom. Tehát ennyit akartam mondani. Hát nem tudom, ilyen hordóba gyűjtöm össze a vizet, amivel lehet locsolni. És hát, hogy akarom én ezt mondani? Tehát mostan majd ezt fogom csinálni. Hát nem tudom, majd fordítok kamerát, ott mutatom, hogy körülbelül, hogy mi az, hogy hordó, de hát azt már mutattam, szerintem meg mindenki tudja, hogy mi az a hordó. Tehát hordóba gyűjtöm a vizet, meg még majd a uborkát akarom megmutatni, hogy ahhoz képest egész szépen nőtt. És akkor még majd itt a hátam megette a babot, mutatom meg. Hát végső sorban akkor úgy is mondhatom, hogy akkor megmutatom az egészet. Tehát akkor fordítom a kamerát, ahogy szoktam mondani. Szóval akkor itten melegedett a víz. Hát ilyen csapvízzel, ilyesmivel nem nagyon akarnák locsolni, mert az nagyon drága. És akkor hogy akarom mondani, tehát itten hát ilyen nem tudom milyen, hát állatvíz, tehát így, és akkor ezt így bele szoktam egy hordóba rakni, és akkor ott van benne a víz, és akkor ez fel van melegedve. Meg teszek rá egy ilyen valamilyen kendőt, vagy valamit, hogy ne kerüljön bele az szemét lényegében. Szóval az ilyen a hordó, amit mondtam. Oké, akkor majd folytatom tovább a uborkánál. Oké, akkor itt folytatom tovább. Tehát kezd kifele nőni szépen a uborka, és hát ez a fonnyott levelű uborka, nem tudom, hogy valamelyik videóban ez egy olyan kisebb fajta volt, tehát egy ilyen kis elmaradott uborka volt, de már most szépen így felfejlődött. Tehát ilyen módszerrel kötözgetem, ahogy mutattam. Itt felülről jön a kis uborka, meg itt már kezd színeződni, hogy kezd be, tehát érni majd, hogyha gondolom az egész átveszi azt a fényes színt, akkor majd meg lemegy róla ez a virág, és akkor úgy amekkorára szeretik az emberek, vagy akik termelik, akkor leszüretelik, tehát gondolom én. Tehát oké, akkor majd folytatom egy kicsit mindjárt tovább. Hát itten van egy szép termetes uborka, ez már így kezd nőni szépen. Tehát ezt is megvárom, hogy levirágozzon, azt akkor majd látom, hogy lesz jó. Emitten ők is kezdenek már szépen növögetni. Tehát itt belakadtam a paradicsomba. Oké. Akkor majd folytatom tovább ott a paradicsomos résznél, csak ez egy ilyen bemutató most én.
paradicsom az mostan még itt tart, tehát itt alulról szépen kezdenek kifele nőni a paradicsomok, felül itt meg virágoznak, hát itt a másik is, tehát ő is kezd kifele nőni, tehát itt is ezzel a módszerrel van kötve ezzel a lepedős kötél, tehát a lepedőből kiszedett kötél. Így. Oké, akkor arra megyek. Hát itt a karalábé, hát ők is szépen nőnek. Ez a magról vetett karalábé, ahogy szoktam mondani. Tehát így kezdenek megerősödni. Akkor mindjárt átfordulok ezeknek amit kiegyeltem, tehát a kiegyelt karalábék, hogy nő. Itt vannak a kiegyelt karalábék, ezeket hoztam át ide a borsónak a helyére. Oké, szóval ezek így néznek ki. Ezek is így kezdenek szépen erőködni. Egy nagyon rövid kis bejelentkezés. Ez most a kukoricával kapcsolatban lesz. Tehát ez ilyen kapálás, ilyesmi, meg egy-két dolgot úgy majd mondok erről a kukoricáról. És akkor, tehát abban a témában mondok, tehát nem úgy, ahogy szakszerű mondás, ahogy szoktak róla beszélni, vagy valami, hanem én nekem a tapasztalataim, vagy meglátásaim, amit idáig csináltam. Tehát, ahogy mondtam, ez egy tesztkert, úgyhogy tehát számomra egy teszt lényegében. Tehát, hogy mit is akarok elmondani? Tehát azt akarom lényegében elmondani, hogy mivel hogy nagyon szárazság van, kevés eső esik. És hát, hogy akarom mondani, tehát ilyen betárolt vízzel locsolok lényegében, ameddig tudok. Ha nem tudok, akkor nem tudok, tehát akkor ott abba marad. Na meg mostan én a tetejéből az első ültetett kukoricát, azt lecímereztem, csak ahogy majd az előtte lévő videóban látszódik, tehát a videó részben, vagy a videó részletben, nem tudom, hogy jó időben csináltam, vagy nem jó időben csináltam, az a lényeg, hogy kinőtt ez a kis címer, amit láttam, azt kiszedtem. Na mondjuk lehet, hogy nem így kellett volna. Na mindegy, és ezután lett olyan a kukoricával, hogy így elkezdett így száradni, de nagyon meleg is volt, tehát nem biztos, hogy azért száradt, mert hogy én kihúzgáltam ezt a címert, hanem lehet, hogy nagyon a meleg véget, földből meg elpárolgott, gondolom a víz, ilyesmi, és akkor így összehúzta magát. Na mindegy, nem is nagyon akarom én mostan húzni én nekem a beszédemet, hanem majd mutatom tehát ezt a kapálást mutatom lényegében, hogy szoktam ezt kapálni. Tehát végsősorban ez is nagyon kezdetleges módszerrel, és akkor tehát van a ajándékkukorica, meg van amit legelsőnek ültettem, tehát amit vásároltam kukorica. Tehát ezt mutatom meg lényegében. Úgyhogy mindjárt fordítom a kamerát, és akkor lényegében következik a kapálás, meg lényegében nagyjából megmutatom, hogy mire gondoltam most, amit elmondtam. Tehát fordítom a kamerát, ahogy szoktam mondani. Oké, akkor megfordítom a kamerát. Oké, akkor megfordítottam a kamerát, megpróbálok úgy mászkálni vele, hogy ne rázódjon. Itt ennél az ajándékkukoricánál szerintem túl sűrűre ültettem, de azért így kezdenek szépen kinőni. Ez még nincsen lecímerezve. Akkor majd ez lesz itten bekapálva, vagy kapálás, majd itten. Tehát így megpróbálom, hoppá, most elrepültem majdnem. De szóval így itten ilyen. Jó, és akkor mindjárt egy kicsit megmutatom, tehát kezd szépen nőni ahhoz képest. Tehát így mutatom errefele. És akkor itten átmegyek a másik sorba, tehát a nagy kukoricához. Tehát még itt egy kicsit mutatom ezt a ajándékkukoricát. Itt is van egy tesztkukorica, itt a háton meget, mindjárt fordulok rá. Tehát ő ebből az ajándékkukoricából lett kiegyelve. Tehát kezd felfele éledni, meg aztán, itt mutatom mindjárt, itten a sorba próbáltam egyet
átültetni, de ez is egy ilyen, hát kezd ez is feléledni, de majdnem, hogy kiszáradt. Majd itt a sort, ezt fogom itten kikapálni, a kis kapával, az ott van a fal mellett. Oké, akkor itt a zöldségek, ezek így, ilyen, hogy mondjam, itt is a meleg véget egy kicsit ők is meghúzódtak, de azért a tetején zölddel, az oldalábottan kezd így kifele sárgulni. Akkor itten, ahogy mondtam az előző videókban, ottan a karalábé, ez az átültetett karalábé, ez itt mellette a magról ültetett hagyma, tehát ottan végig ott az a magról elültetett hagyma. Oké, és akkor ide érkeztünk amit én ültettem, tehát amit vásároltam kukorica, ez nem az ajándékkukorica. Ezt csak azért mondom, ezt az ajándékkukoricát, meg az ilyesmit, hogy meg tudjam különböztetni, tehát így a videóban, hogy próbáljam elmondani. És akkor, amikor kiegyeltem, itt mutatom a levelet, az így elkezdett így száradni. Tehát így elkezdett megszáradni, de már most ezek lényegében így teljesen összehúzódtak, de így kezdenek kifele nyílni, tehát kezdenek magukhoz térni lényegében. Tehát így próbálom mutatni. Hát nem tudom, lehet, hogy ez is így sűrűn van egy kicsit ültetve, de itten például ritkában van, itten, és ez is összehúzódott végső sorba, az ottan nem. Tehát ez a másik az nem. Oké, nem tudom, ebből kihúztam én a címert, majd mindjárt megnézem. Hát igen, ebből is kihúztam a címert, úgyhogy akkor lehet, hogy nem a címer véget lett ez ilyen. Na mindegy, itten szépek lettek, tehát ezekből is kihúzgáltam a címert, és mégis szép lett. Oké, akkor itten próbálom megmutatni, hogy itten kezd ilyen 3. Lehet, hogy ez lesz a kukorica. Tehát így próbálom, mindjárt, hogy van. Tehát itt van 1, 2, 3. Állítólag abban lesz a kukorica, ha minden igaz. Lehet, hogy csak levél, nem tudom. De szóval azt mondták, hogy mondjuk ha 3 termés nő ki, akkor majd az alsót szedjem le, és akkor a felső 2-t hagyjam meg. De hát még most megvárom, hogy hadd nőjenek már ki, mert ezt nem tudom, hogy levél vagy kukorica. Tehát ez a tudás hatalma, tehát nem tudom. Oké, és akkor ottan bent, ott is van, ugyanúgy, tehát szépen itt is kezd, hoppá, rámentem a levélre, szóval nem én mentem rá, hanem a kamerának a zsinórja, szóval ottan kezd kifele nőni, ott is 3 szépen. Oké, tehát lehet, hogy hogy kezd lecsövesedni a kukorica, kezd csövesedni a kukorica, tehát lehet, hogy azok lesznek a termések itten. Nem tudom, na mindegy. Majd elválik. Az a lényeg, hogy most idáig még élnek. Tehát már végső sorban ez nagy szó, hogy élnek a kukoricák. Oké, itten megint itt van ez a levéltető. Tehát ezek itten, szerintem lehet, hogy ők eszegetnek itt, meg nem akarom, menj innen. Na, és elrepült. Na, ügyesek. Na, itt is a belseje itt megszáradt. Nem tudom, hogy ezt mit csináljuk vele, kihúzom. Hát nem húzom ki, mert lehet, hogy pont avval rontok el valamit. Vagy kihúzom, nem tudom. Na mindegy, most kihúzom, azt akkor majd mondja valaki, hogy jól csináltam, vagy nem. Tehát így kihúztam. Oké, és akkor ezt így. Oké. Ebbe is van, itt a másikban látom. Hoppá, vagy csak az a levél, hogy benne hagytam a címernek a valamit. Tehát ezt is így kihúzom, itten, tehát ezt mondom. Aztán lehet, hogy hülyeség, tehát nem tudom. Oké. Hát ahogy mondtam, ezeknek a címereknek amit lecímereztem, azt meg így átraktam tehát az uborkának, meg a paradicsomnak az aljába ilyen vitaminnak. Lehet, hogy ez is hülyeség, teljesen mindegy, tehát ezt így próbáltam mondani. Tehát itt az uborkák meg így ennyire nőnek kifele. Tehát itt nőnek kifele, a darázs meg itten a virágokat ízlelgeti. Ottan, nem tudom, látszódik. Oké, és akkor hát itt van egy szép uborka, itt most megint megmutatom.
már az elébbi videóban mutattam. Tehát nem tudom, hogy mekkorába kell leszedni, például azt sem tudom, hogy akkor, amikor elszáradt ez a virág teljesen, vagy le lehet hamarabb is szedni, vagy amikor szépen kizöldül ilyen fényes zöldre. Tehát én akkor fogom leszedni, hogyha úgy látom, hogy ilyen fényes zöld lesz. Addig egy kicsit hagyom. Oké, várjunk még, mit csináltam én? Oké, itt valamelyiknél, igen, hogy mindjárt nem akarom rátszigálni a kamerát. Itten nőtt az uborka, és itten alulról is nőtt. Az alsót azt levettem, hogy hagy nőjön. Nem tudom, hogy mostan itten hagyogassam a levelet, ami egy kicsit megy felfele, de mondjuk ennek meg mindenképpen kéne a táplálék, de viszont itt is még nőtt ki mellette egy uborka. Most nem tudom, hogy ezt a levelet levágjam, meghagyjam, nem tudom, hogy ez legyen táplálékon. De mindegy, ezt a kettőt meghagyom, nem tudom, ezt mondjuk lehet, hogy le kéne szedni, lehet, hogy nem tudom, tehát ezt. De megvárom, itt majd bekötöm, tehát megint majd kötöznöm kell, tehát, mert már megint innestű, elért idáig, tehát ennyit nőtt. Így, ennyit nőtt. Ott is, ő is, tehát őt is már be kell kötnöm, mert majd le fog így feküdni. Ez például teljesen kifeküdt úgy, hogy ez a levél, a hátulja volt felfele mind a kettőnek. Annyira kifeküdt, vagy felső volt, mindegy. Az a lényeg benne, hogy a levél így kifeküdt felfele. És akkor visszakötöttem, és ő meg visszafordult. Tehát, aki tudja, annak nem érdekes, aki nem tudja, annak érdekes. Tehát itt is nő ki fel az uborka. Tehát már valamennyi termés az lesz rajta lényegében. Na jó van. Oké, tehát itt nagyjából ezek ilyen helyzetjelentés. Na jó van, akkor hát a répa nem, paradicsom marad még most egyelőre, idejövök a paradicsomhoz. Tehát ottan ők elkezdett szépen nőni, itt már a felső része nem annyira gondolom a táplálék véget, amit tudtam, azt adtam neki táplálékot, tehát a vizet azt adtam, és akkor van itt 1, 2, 3 szintig megy, már most itt jön a 4. szint, hát nem tudom, hogy mennyire fogja termelni a termést, tehát ha pár szem lesz rajta, én nekem már az is jó lesz, teljesen mindegy, ha szebb lesz, akkor meg az még jobb. Tehát ennyi. Tehát itt is mutatok még egyet. Tehát a nő kifele. Oké. Meg emitten is nő kifele, tehát oké, és akkor majd egy kicsit, utána már egy kicsit majd hosszabb várakozás lesz, mert nekem is majd lesznek dolgaim, itt jött a lepke. Oké, és akkor itten meg ez a karalábé, szépen itten nagyjából kiegyeltem már, ez a magrú vetett karalábé, tehát itten ez így van, és akkor itten van amit, tehát a borsó helyébe, amit ültettem. Oké, tehát így itt szépen nő ki fel a karalábé. Oké, akkor most a répáról egy pár szó. Hát a répa az, hogy mondjam, az nem nagyon akaródzik termést adni. Már adott termés, mert szedtem ki levesnek is belőle, tehát végső sorban egy leves már megvan belőle. De nem tudom, hogy most húzzak-e ki, vagy ne húzzak ki. Bántsom, ne bántsom. Na mindegy, itt ahol sűrű, megpróbálok egyet kihúzni. Mondjuk ezt, nem tudom, hogy kell kihúzni, de így kihúzom most. Oké, így. És akkor így, ekkorák még mostan. De végső sorban, ha már ettől egy picit nagyobbak lesznek, akkor az már nagyon jó lesz. Tehát akkor már megadta. Tehát, hogyha ilyenek, még ha ilyenek is lesznek végig, akkor is, tehát egy-két levesbe való lesz, azt akkor annyi. Tehát akkor is megadta már tehát a csomagnak az árát, mert egy adagot kiszedtem, jó, ilyen, hát ilyen, hogy mondjam, ilyen répás leves, tehát jó sokat szedtem ki, amikor egyeltem. Tehát ilyenek körülbelül ilyenek voltak, amit kiszedtem. Tehát már végső sorban az megérte, hogyha azt vesszük, tehát így. Oké, akkor egy kicsit még így körbe mutatom a dolgokat. Jó, még ezt még nagyon el akartam mondani ittene, hogy van ez a bokros uborka, tehát itt is kezd szépen kifele nőni, ahogy látszódik ottan benne a videóba. Tehát szépen nő kifele, majd ezeket is nem sokán kötözgetnem kell át. Az, amit mondtam, az ottan
kettőt azt ott meghagytam ilyen futóra, az lesz, vagy arra megy, amerre akar. Tehát rábízom. Oké. És akkor itten ezek vannak. Így. Oké. Jó, és akkor egy kicsit majd átmegyek mindjárt a babhoz. Folytatom majd mindjárt a videót tovább. Átjöttem ide. Itten látszódik a bab. Tehát szépen nő kifele. Oda felfele megy, tehát kúszik oda felfele, ahogy látszódik. Oké, és akkor itten van egy nagyon szép termés, itten, 2. És akkor itten a babrú meg annyit, hogy itt az aljánál valamelyik levél így elkezd befele barnásodni. Azt nem tudom, hogy azt az aljából meg kell hagyni, hogy leessen, vagy pedig, hogy el kell távolítani, tehát hogy el kell innet vinni. Na most én úgy szoktam csinálni, hogy leveszem a száraz levelet, leszedem, itt is van egy, tehát leszedem a száraz leveleket, és akkor elviszem innet végső sorba, tehát így csinálom, nem tudom, hogy jó vagy nem jó, tehát messzebbre arra gondolok, hogy nehogy valami betegséget kapjon ami nő, tehát ami jó bab. Oké, tehát ez így szépen nő kifele, meg így felfutottak erre a építményre, tehát ez ilyen lett, tehát erről is egy kicsit, hogy mutassak valamit, azért mutatom, tehát legyen róla egy kis videó. Oké, és akkor, hát nem tudom, itt feljebb is egy kicsit van, amelyik megbarnul, nem tudom, látszódik-e, tehát itten. Oké, és akkor itt szépen így halad felfele, tehát nőnek szépen kifele, lényegében. Hát ahogy mondtam, itt is az a lényeg, hogy 1-2 bableves kijöjjön, ha kijön belőle. Oké, és akkor itt is a levél ez így kezd megsárgulni. Hát most én jelen esetben nem tudom, jó csinálom, nem. Megfogom, azt akkor leveszem. Így, az meg ott megint elkezd valamit csinálni. Hát azt is leveszem. Végső sorban így. A végén lehet, hogy leszedem az egész levelet, azt nem lesz levele. Na mindegy, ezt így leszoktam szedni. Nem tudom, hogy mitű, vitaminhiánytól csinálja ezt, vagy pedig, hogy akarom mondani, tehát, hogy vitaminhiány véget, vagy pedig, hát, hogy valami megcsípi, mondjuk a poloska, vagy az ilyesmi. Itt is van bent. Mondjuk lehet, hogy ezt nem is kéne, hanem lehet, hogy csak hagyni kéne. Tehát az is lehet. Hoppá, várjunk, hogy van ez? Nem akarom szétszedni az egész növényt, csak azt egy levelet akarom leszedni. Így. Oké. Hát nem tudom, ilyenek lettek, ezeket így leszedtem. Jó csináltam, nem jó csináltam. Azt akkor így eldobom arra, valamerre. Na jó, erre meg van az erdő, arra mehet a bab nyugodtan. Most fúj rendesen a szél, és akkor próbálom ezt hogy a kukoricát, hogy körülbelül, hogy szoktam bekapálni. Tehát most ezt mutatom be. Nem tudom, hogy a mikrofonban lehet, hogy belefúj majd a szél. Na mindegy, akkor majd... A levelek azok nagyon lejöttek így a földre. Arrébb raktam. Az alap dolog, hogy a földre ne érjen le a levél, szerintem. Nem tudom, itt is belement a földbe, úgyhogy ezt így kibúrkálom. Sőt, mint több ezt az alsót így leszedtem. Ezzel nem tudom, tehát nagyon lement. Oké. Így áthúzgálom lényegében. Így 2 oldalra, azt akkor így. Tehát ennyi.
És akkor így órára meg feltöltögetem. Ezt meg így, amit tudok, azt leszedek ott az alján, hogy ne érjen le a földre. Visszamegyek a sorba. Lényegében én mindig húzok egy kis ilyen földet neki, hogy a szél, hogyha fúj, akkor ne dőlts el. Úgy hogy legyen neki támasztékja. A homokban amúgy is könnyebben kitekeri a szél, mint a ilyen földes. Ami rendes ilyen, nem homokos talaj, hanem ilyen föld, fekete föld. Mindjárt meg is veszek, végső sorban. Én csinálok az Isten is. Vágatásra. Bármikám idő sincs mindig, de viszont avval meg nem szoktam foglalkozni. Nagyjából megvan, tehát végső sorban ennyi, akkor még itt a másik órát meghúzom. Egy kicsit, hogy ide feljöjjön a lábához a föld, vagy a homok. Még húzom, hogy mindig ráhúzom. És akkor lényegében ennyi. Köztem leveleket beszedem, ami a földre lejön. Bent is van egy-kettő olyan. Van annyira össze. Mert majd sűrűn is van amúgy ültetve igazság szerint. Jó van, nagyjából most egyelőre ennyi. Majd innen folytatom tovább a videót. Oké. Akkor hát be van kapálva. És akkor már így még kézzel kicsit megigazítgatom. De már azt nem videózom, tehát az már volt videózó olyasmi. Úgyhogy majd folytatom tovább a videót innen. Hát most van egy kis időm, és hát hogy miért csinálom ezt a kis videót, ezt gyorsan elmondom. Ezt azért próbálom csinálni, mert mostan, ahogy nézem a neten, nagyobb vihar jön erre mifelénk, és hát lényegében a babot akarom megmutatni, mert mivel, ahogy mondtam az előzőekben, hogy nagyon, tehát nem olyan erős lábon áll ez a botok, amire felmennek a babok, tehát amiket leszurkáltam. Hát még addig szeretném megmutatni ezt a babot, hogy mennyire nőtt ki. Ha véletlenül kifújja a szél, akkor legyen olyan videó is legalább, amikor még a lábon áll. De mondjuk lehet, hogy nem fújja ki, lehet, hogy lesz olyan erős, de most csak annyit akarok megmutatni, hogy körülbelül, hogy mostan ebbe az állapotában, hogy milyen. Tehát, ahogy mondom, ez egy tesztkert, és akkor egy nagyon homokos talajon csinálom ezt a tesztveteményest, úgyhogy fordítom a kamerát, és akkor megmutatom a mostani állapotában ezt a babot, hogy mennyire nőtt ki idáig. Tehát akkor fordítom. A mikrofonban biztos nagyon hallatszik, hogy fúj a szél. Itt van egy bogár, ez nem tudom, hogy jót tesz a babnak, de ahogy látszódik itten, nem tudom, hogy próbál majd, hogy fókuszáljon, elrepült a bogár, tehát így nő kifele a bab. Tehát lényegében ezt akartam megmutatni ebbe a kis videóba. Itt a madarak meg mondják nekem, vagy gondolják, hogy mi a francot keresek én itten az ő bogaras területüken, ahol bogarásznak.
Na szóval ezt a kis babokat akarom így megmutogatni egy párat, hogy körülbelül most itt tartok ebbe a növesztésbe, vagy termelésbe. Tehát ez tesztkert, ahogy mondom. És akkor hát úgy kezdenek szépen kijönni, így közben tolatok, hogy ne a nap felé forduljak. Itt is jön kifele az a kisbab. Hát közben fut is felfele, meg hát így, ahogy messzebb megyek, és ahogy mutatom, tehát azért mutatom én ezt most lényegében, ahogy mondtam is, hogy ha véletlenül a szél kifújná, akkor tehát így nézett ki a ültetvény, mielőtt hát ne fújja ki a szél, de ha véletlenül kifújná, tehát így most ezt így nagyjából megmutatom. Tehát mivel, hogy a részek, hogy folyamatos, meg érthetők legyenek, ha értetetlenül is magyarázok hébe-hóba, tehát így mutatom. Oké? És akkor várj, mit akartam én még ebben, vagy erről mondani? Hát azt, hogy remélem, hogy lesz rajta termés, tehát hogy tudok belőle főzni egy-két bablevest, hát itt is mutatom. Így. És akkor, hát még itt, ami érdekes, hát itt a kukorica meg a bab, ahogy mondtam, együtt szépen, hát idáig kinőtt. Most meleg van, azt összehúzolok, mert nagyon meleg van. Tehát a telefon is nagyon gyorsan melegszik ilyenkor, vagy jobban mondva hát a kamera, vagy akármilyen szerkezet. Tehát így néz ki mostan. Még egy kicsit itten, azt akkor én ezt abba is hagyom most egyelőre itten, azt akkor majd folytatom a videót tovább. Tehát így néz ki mostan. Hát remélem, hogy nem lesz akkor a vihar, majd meglátjuk. Itt meg, hogy nem tudom, hogy valahogy itt már most nem akar annyira felfele futni, hanem így megy lefele. Már most gondolom ahhoz az időhöz érkezik. Meg vannak ezek a száraz levelek, ezeket nem tudom, hogy le kell leszedni, vagy nem kell leszedni, de én most leszedem erről is így. Vagy lehullajtják ezek maguktól, nem tudom, azt nem bántom még, mert azt elviszem messzebbre valahova. Na jó, ennyit egyelőre, és akkor ez így nézett ki. Hát ahogy mondtam, jön a vihar, tehát elkezdett szépen esni az eső, ez egyik pillanatról a másikra, és fúj elég szépen a szél, és ahogy mondtam, hát remélem, hogy megúszza ez a villanykaró, úgy jár az agyam, szóval a babkarók megússzák ezt a dolgot. Nem kell innen nem soká, mert esik az eső, úgyhogy a kamera meg nem vízálló. Úgyhogy ott látszódik is szépen, hogy hajlódozik a bot. Hát nem tudom, hogy ki bírja vagy nem bírja ki, de fújja rendesen. Nem tudom, egy kicsit így mutatok belőle, utána megyek innen, mert nem azért, csak nem akarom, hogy a kamera meghalljon. Mert most egyelőre csak ez van itt, ez az egy. Úgyhogy ez egy kis rész, legyen itt egy kis viharos rész is, hogy látszódjon, hogy mit mondok. De behúzódok így a fal mellé, nem tudom, meddig egy perc. Ott, most látszódott nagyon, hogy nagyon fújja. Hát éppen azt hiszem, hogy remélem, hogy megúszza. Mi ez, jég? Nem tudom, de ez tényleg hirtelen jött ez a vihar, még az elébb egy pár perce sütött a nap, tehát meg nagyon meleg volt. A cica az meg menekül onnat. Oké. És akkor tehát tényleg jön, nem tudom, hogy hallatszik is benne a mikrofonba. Tehát hop, most kezdett el nagyon jönni ám. Ez most a közvetítés a babkaróról. Mindegy, abba hagyom én ezt mindjárt. Oké. És ott látszódik is ám, hogyha megint ezek a jegek, ezek így mindig jönnek. Tehát amikor így elkezd
esni ez az eső. Hopp, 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 megyek innen. Szóval tehát így hirtelen, tehát ez pillanatok alatt lejön. Tehát véletlenül az ember olyan helyen van, akkor meg se gondolja, de így emelrébb inkább, tehát ott látszódik ám, hogy tehát ez mondom egyik pillanatról a másikra, tehát ez ilyen nagyon furcsa időjárás, remélem a eső lesz, de azt majd ezt a hordót arrébb rakom, hogy belemenjen a hopp, hopp, hopp. Szóval ezt most abba is hagyom, mert tényleg ez vízhatlan ez a... Tehát ebben nem mehet víz ebbe a kamera részbe itten. Szóval... Ez akciókamerával kellett volna. Na mindegy, kicsit kijebb jövök azért. Na jó, most már abba hagyom és akkor megigazítom a hordót, mert akkor nem lesz vizem. Na, majd folytatom a videót tovább. Jó, folytatom avval a videót, hogy hát megúszta a bab. Tehát elég szépen fújta, tehát egyik sorból a másodikba döntögette a szél azt a karót. Közben esett az eső. És akkor még most ebbe a kis rövid részbe itten azt mutatom meg, hogy szoktam ezt a vizet csinálni. Tehát nem szoktam a vizet csinálni, csak hogy összegyűjteni. Tehát nagyon kicsi tartályom van, meg ilyesmi, tehát ez is egyik probléma szerintem, mert lehet, hogyha nagyobb tartályom lenne, akkor több vizet össze tudnák gyűjteni onnan az ereszetből. Na mindegy, mert sok mellé folyik végső sorban. Van itt 2 hordóm, vagy 3, de az is kevés. Tehát egy ilyen kis tetőről, mint ennek az épületnek a teteje, és rengeteg víz le tud jönni, hogyha hirtelen megindul az eső. Csak hát nem jó fogja fel az ember, például én. Ja, szóval megmutatom, hogy körülbelül hogy szedegetem én ezt a vizet, csak nehogy megint a fejemre essen az eső, mert tényleg ez a kamera ez nem nagyon, hoppá, ez nem nagyon bírja a, mi az már a vizet. Tehát fordítok egy kamerát, oké? Szóval még most ami lecsepeg, akkor ide szoktam tenni így ezt a kis vágott edényt, és hát attól függ, hogy mennyi jön abba a kádba, akkor még ebbe a 2 kis kannába szoktam így átrakni vizet. Hát azt is így, ahogy mindjárt mutatom, hogy szoktam. Tehát itt van a víz, ebből már raktam át abba a hordóba, meg abba a vödörbe is, amiben tudtam hirtelennyibe. Így, és akkor, meg ez a hordókám nagyon drágák, ám én néztem, én mondom, hogy hát, hogyha szerzek egyet, de hát annyi, amennyi adják, én annyi nem tudok venni, tehát meg nem is akarok végső sorban. Így. Persze, aki rendesen gazdálkodik, vagy valami, annak persze jó szerszámot, azt meg kell venni, az rendbe. Tehát így szoktam így, hoppá, tehát onnat kimeregetem. Hoppá, ez egykezes mostan, mert egy kéz kamera, egy kéz víz. Így, és akkor ezt így ide bele szépen, hoppá, nem mellé, mert minden személykár. És akkor ezt így szépen így át szoktam fejteni ebbe a kannába. Mert azt hiszem, hogy van még nekem valahol ilyen kannák, majd meg kell keresnem, hogy hun. Tehát, és akkor majd így szépen át szeregetem. De hát ez olyankor, amikor esik az eső, problémás, mert az ember rázik, kegyetlen. Tehát még egyet mutatok, tehát így, és akkor ezt tett meg oda bele a kannába is. Akkor így tovább, tehát végig nem mutatom. Végső sorban mindjárt tele lesz, ezt az egyet megmutatom, hogy tele van. Már, hogyha ennyire mutatom a videót. Tehát hoppá, mindjárt tele is, a tele, hoppá, hát tovább nem is nagyon nyúzom, mert akkor ez itt már nagyon régi kanna, tehát itt ki tud jönni a víz. Itt van a másik ennél is, hogyha itt nagyon feljön a víz, tehát akkor kifolyik a víz, tehát csak idáig körülbelül így rakom
Na mindegy, ennyit a hordó technikámról. Úgyhogy hadd essen az eső, hogy esik. Nem tudom, itt egy kis tájkép. Mi lesz ebből? Tehát, lehet, hogy még lesz egy adag. Nem tudom, de ott arra már tisztul kifele. Ugye nem nagyon megerőlteti, hirtelen elkezd esni az eső, és akkor utána nagyon gyorsan megáll. Tehát nem olyan nagy terjedelembe adja az eső, vagy a felhő, de szóval őnekük meg jó jött, tehát megmaradt. Attól féltem, hogy ki fogja fújni a szél, mert nem olyan stabil ez, de másikat már nem teszek, már most már ebben csinálom végig a tesztet. Így, itten, tehát ahogy mutattam, tehát megúszták a babok ezt a fújdogálást, vagy a szelet. Így. Madarak már most már énekelnek, jól érzik magukat. Gondolom lehűltek, mert így, tehát teszek ide, úgy, tehát ott. És akkor egyelőre ennyi. Tehát még itt ezt a kisebb felveszem, így. És akkor hadd essen az eső, hogyha esik, a madarak hadd énekeljenek. Így. Hát már nem tudom, itt oldalról, itten, nagyon jön valami fény, lehet, hogy összefogrostam a kamerát, vagy összevizeztem. Na mindegy, majd folytatom tovább a videót, egyelőre ennyi.